Hello, Vas vagyok. Most ez az unboxinges videóban elvileg egy ilyen papírpénztartót fogtok látni. Semmi extra. Igazából így az egész. Természetesen ez is eBay-es. Annyi, hogy egy kicsit szoros így. Ezt kiepajtom így. Jó. Vagy még kiebb az oldalról esetleg. Már ez úgy lenne szép, hogyha itt, ahol megtörik a pénzot hajtott bele, de az még jobban ki kell hajtani. Így. Ennyi lett volna, köszi, hogy megnéztétek.